Egy rövid videót szeretnék arról készíteni, hogy mind a Game Guru Classicba, mind a Game Guru Maxbe hogy tudjuk a meglévő készleteinket egy kicsit kiszínezni, bővíteni, úgy, hogy nem költünk rá pénzt, gyakorlatilag maximum egy kis időt töltünk el vele. Kezdjük először is azzal, hogy van egy oldal, amit majd a leírásba be fogok linkelni, ahonnan különféle textúrákat tölthetünk le ingyenesen. Mondjuk ide bemegyek a anyagokhoz, kiválasztok valamit, mondjuk a kövek közül, melyik legyen? Hát legyen mondjuk ez az érdekes kavicsos. Célszerű a legkisebbet letölteni, én a PNG-t szoktam mondjuk, fölösleges terhelni nagy felbontásokkal a rendszert. Ezt egy zip formájába tudjuk letölteni. Én ide szoktam, ez a Gravel 023. Ezt utána természetesen ki kell csomagolni. Nekem van egy ilyen kicsomagolt könyvtáram, a Gravel 23. Ebben megtalálhatjuk a colort, a normált, fényességet, mindenféle verziót. Itt adok neki egy nevet, amiről később megismerem. És az egészet kicsomagolom oda. Ezen felül akarok keresni egy fémeset is, a metál közül. És hogy a jó láthatóság miatt legyen mondjuk ez az aranyozott. Ezt is kicsomagolom. Akkor ezt lerakom, menjünk bele a Classicba mondjuk. És akkor én kitaláltam, hogy van itt nekem a Megapack 2-be egy ilyen Cave pakkom, és ezt a Cave Entrance-et fogom importálni. Ez itt bejött, itt AGR, GBR Basic van, a többi beállítás jó, és itt rámegyek a textúrára, megkeresem, hogy hol van, itt a kavicsosba, innen kiválasztom a colort, már át is van alakítva, semmi más dolgom nincs, mint hogy elmentsem egy helyre, csinálok egy új mappát a mentés. Meg is nézzük, hogy sikerült-e. Megmutatom, milyen volt az eredeti. Ilyen volt az eredeti. Ilyen lett a módosított. Tegyünk még egy próbát, mondjuk egy hordóval. Nyilván a legelső. Rendben. Itt ugye több is van. Itt is a colort válasszuk ki. És ez nem lett jó. Nagyon nem változott semmi. Ebből is látszik, hogy úgy látszik, hogy
Nem működik mindennel. Mi van, hogyha egy másikat választok ki? Van még nekem metál. Nézzünk inkább egy másikat. Tisztán látszik, hogy nem működik mindegyikkel. Nézzük meg mondjuk egy fallal. Hát a Game Guru Classicban egy kicsit macerásabb, kevesebb a lehetőség, és most nézzük meg a Max-et, mondjuk ugyanezekkel. Itt van nekem egy ilyen próbapályám. Itt is jelen van az eszközöm, őt is átnevezhetem. Itt van egy néhány beállítási lehetőség. Átállítom poligonra, mert ebbe csak bele kell menni. És itt lehet változtatni a dolgokat. Itt is kikeresem, ami le lett töltve. Colort először, a normált, itt egy kicsit jobban néz ki, mint a klasszikusban. Körbe lehet járni. Hogy néz ki? Kijelölöm, hogy hova tegyem. És importálom.
És ez így néz ki. Ennyi lenne tulajdonképpen. Próbálkozni kell, hogy melyik működik, melyik nem, de mindenképpen meg lehet növelni a készletet.